Kapuváron Gyopáros Alpár emlékezett 1956-ra. Térségünk országgyűlési képviselője felhívta a figyelmet, 65 évvel ezelőtt a magyar emberek számára egy másik nap ragyogott fel, ami az igazságosság, a szabadság és a nemzeti egység eszmében szórta szét sugarait. Az ünnepi műsorban közreműködtek a kapuvári katolikus gimnázium diákjai. A Petőfi szobor felől, Kossuth utcáján özönöl, három szín oltalma alatt az ifjú magyar áradat. Szívekből kinyilatkozó egység ez itt, mindenható, felülről nem hazudható, nem oltható, nem rontható, októberi tavaszt hozó. A Kossuth nóta dallama szilajú szebb, mint valaha. Nyomul a háromszínű sor. Egy emberfürtös balkonon zászló merészkedik elő. Könnyet ejt a járók elő. Feltámadási körmenet vonul. Hívő magyar sereg. Millió résből fényre jő, egész országnyi tüntető. Ó, forradalmi honfiság! Ősz harmatán kinyílt virág. Te félelem és csalatás alól kivillanó parázs. Te csipkerózsa álmú nő, évirradásra serkenő. Te föld alatti szenvedély, így bújtogas. Magyar, ne félj! Hírrel híresztelt szerteszét, a szabadság jövetelét. 1956. október 23-a. Örökké élni fog a szabad emberek és nemzetek emlékezetében. E nap a bátorság, az öntudat és a győzelem napja volt. A történelem kezdete óta sincs még egy nap, mely világosabban mutatja az ember csillapíthatatlan vágyát a szabadság iránt. Bármi kicsi is a sikeresélye, s bármi nagy is az áldozat, amit követel. Tisztelt jelenlévők, emlékezők, hölgyeim és uraim! Kapuvárváros önkormányzata és Hámori György polgármester úr nevében tisztelettel köszöntöm Önöket az 1956-os forradalom és szabadságharc évfordulója alkalmából rendezett ünnepi megemlékezésen, melyel a 65 évvel ezelőtti sorsfordító őszi napok hősei előtt hajtunk fejet. Tisztelettel köszöntöm Gyopáros Alpár kormánybiztos urat, Kapuvárváros országgyűlési képviselőjét. Tisztelettel köszöntöm az Ausztriai Magyar Egyesületek és Szervezetek Központi Szövetségének képviseletében megjelent Wurz Erzsébet asszonyt, aki jelenlétével megtisztelte ünnepi megemlékezésünket. Tisztelettel felkérem Gyopáros Alpár kormánybiztos urat, Kapuvárváros országgyűlési képviselőjét, hogy ossza meg velünk ünnepi gondolatait. 1956-ban mindnyájan egyek voltunk abban, hogy rabláncunkat nem hordjuk tovább, és a megszállók és bábjaik hadát elűzni innen van elég erőnk, és lesz még boldog, szép magyar jövőnk. Főtisztelendő plébános úr, tisztelt polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves emlékezők! 65 évvel ezelőtt, október 23-án épp úgy ébredtek fiatalok, idősek, gyermekek az ágyukban, ahogyan azt tették Önök is ma reggel. Elfogyasztották reggeliüket, megitták a kávéjukat és elindultak a dolgukra. Iskolába, munkába vagy bevásárolni mentek. Azt hitték, hogy ez a nap is csak olyan lesz, mint a többi. De 65 évvel ezelőtt az október 23-a végül mégsem csak egy nap volt a sok közül. Azon az őszi reggelen a magyar emberek számára egy másik nap ragyogott fel, ami az igazságosság, a szabadság és a nemzeti egység eszméiben szórta szét a sugarait. Az emberi lélek ereje és magyarok százezreinek bátorsága áttörte a diktatúra falait. A kommunizmus hazugságokra épített világát a hazaszeretet söpörte el egy pillanat alatt, és felülírta a világot uraló hatalmak akkor bebetonozottnak gondolt paktumait. Vajon, ha megkérdeznénk, hogy kinek mit jelent 56, hányféle választ kapnánk a kérdésre? Diákok, pedagógusok, egykori 56-os szabadságharcosok, hősök, az ő gyermekeik, unokáik, politikusok, újságírók, valószínűleg mindannyian mást felelnének. Van, aki a személyes élményekre,
mások a családi elbeszélésekre, míg sokan a tankönyvek soraira támaszkodnának. Valószínűleg tényeket, adatokat, képeket említenénk, amiket elraktároztunk az elmúlt években, vagy az ünnepségek alkalmával az emlékezetünkben. Én ma ezért nem elsősorban a tényekről szeretnék beszélni, hanem az akkori események következményeiről és a mai is aktuális üzenetekről. Hiszen egyben talán mindannyian egyetértenénk, forradalmaink és szabadságharcaink mindegyike, így 1956 is világos utat mutat, értelmet és célt ad a jelenünknek, hiszen a magyar hősöktől nyert nemzeti önbecsülésünk ma is erőt ad ahhoz, hogy mindig mi akarjuk rendezni saját sorsunk és rendelkezni nemzetünk jövője felett. 1956-ban együtt voltunk kar a karban, és együtt mondtunk esküvünk szövegét, hogy szabadságért harcol most a nép, és jaj annak, ki fegyvert fogva ránk, elnyomná ismét szent magyar hazánk. 1956 története és jelentősége az egyes emberek történetein keresztül érthető meg igazán. Vajon mi motiválta az egyetemistát, az idős parasztembert, az iparos tanoncot, a gyermekeit nevelő fiatal szülőt, a munkába igyekvő gyári munkást? Vajon mi zavarta őt igazán? Hogy lehetett, hogy az egyszerű, hétköznapi ember hirtelen hőssé vált? Bizonyára zavarta a szabadság hiánya. Az, hogy mások akarják megmondani, hogy hogyan éljen, hogy hogyan érezzen, és mit fogadjon el sajátjaként. Nem akarta, hogy megmondják neki, hogy mi a jó és mi a rossz, miben higgyen, és milyen jelképek előtt térdeljen le. Vissza akarta szerezni a személyes szabadságát, megtartani magyar identitását, gyakorolni Isten hitét, és megőrizni nekünk, az ő gyermekeiknek és unokáiknak az önálló, szabad Magyarországot és a kereszténység által kijelölt utat. Kedves emlékezők, elcsépeltnek tűnhet, de igaz és egyre igazabb, hogy ma is harcolunk a szabadságunkért. Nem fegyverek ellen, de épp így ezekért a jogainkért küzdünk. A kívülről jövő és a belül tapasztalható fenyegetés állandó és egyre intenzívebb, amikor kiállunk azok mellett az értékek mellett, amelyek ezer éves történelmünk során a vérünké váltak. Ma vehemens támadásokat kapunk azért, mert kimondjuk, hogy a család az anya, az apa és a gyermekek. Hogy a férfi az apa és a nő az anya. Hogy a gyermekeink védelme elsőrangú fontosságú és megelőzi természetesen a gyermekeket megrontók jogait. Ma ösztűz alá vesz minket a véleményvezérelt liberális sajtó, mert kimondjuk, hogy nekünk Magyarország az első. Ha valaki azt mondta volna 10-20 évvel ezelőtt, hogy egyszer majd még valaki kétségbe vonja ezeket az igazságokat, bizonyára megmosolyogjuk. És íme eljött ez az idő. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezek az értékek nem csak a mi értékeink voltak, hanem a keresztény európai értékei is. Nem mi változtunk meg, nem nekünk kellene magyarázkodnunk. Tiszteljük meg hát 1956 mártírjainak áldozatát azzal, hogy mi is tovább őrizzük, és az utánunk következő generációknak a hazát, a független és szabad Magyarországot, az ezer éves hagyományainkat és értékeinket. Azért, hogy aztán legyen unokáinknak is szabad magyar hazája. 1956-ban, az októberi nagyviharban már verve volt a vörös Góliát, s a szabad világ bennünket csodált, de Suez miatt magunkra hagyott, s az orosz ismét orvul ránk csapott. 65 évvel ezelőtt a lángot hamar elótotta a túlerő, de a parazsat nem sikerült kioltani. A diktatúra ugyan maradt, de a szabadság parazsát a magyarok a szívükben őrizték tovább. Több mint 3 évtizedig kellett őrizni ezt a parazsat titokban, míg végre 1956. október 23-a után pontosan 33 évvel 1989. október 23-án kikiáltották a köztársaságot. Megbukott a rendszer, ami leverte a tiszta forradalmat, megbukott a rendszer, ami ellenforradalomnak titulálta a nemes ügyet, amely családokat szakított szét és taszított mély gyászba és fájdalomba. 1956-ban, a nemzetmentő szörnyű harcban, a halál könnyen, gyorsan aratott. A hősként elhult több ezer halott, még évtizedek múltán is perel, mert halálukért senki nem felel. Kedves kapuváriak, az önök felmenői is kiálltak az igazságért, a hazáért. Ők is hősök voltak. Fodor József, Kapuvári Géza, Pap Miklós, Molnár Gondi József, Gosztola Árpád, Bertók Kálmán, Hegye József, mind egyszerű közülünk való emberek voltak, de sorolhatnánk hosszan a neveket.
gimnáziumi tanárok, rendőrök, katonák, hivatalnokok, fuvarosok, hétköznapi emberek, akik nem tűrték tovább az elnyomást. Higgadtan, de ellentmondást nem tűrően segítettek, ahol tudtak. Ha kellett, békítettek, védelmeztek, szerveztek, igazi hősként tették a dolgukat. És nem múlhat el 56-os ünnepség anélkül, hogy ne hangozna el Szigeti Attila neve, aki kapuvári születésüként az országos események irányítója, emblematikus szereplője lett. Később számos pozíciót ajánlottak neki, ő azonban minden együttműködést elutasított a Kádár rendszerrel, és követelte a többpártrendszer visszaállítását és a szovjet csapatok kivonását. Mint tudjuk, életének önként vetett véget, hogy ne kelljen a megtorlások áldozatává válnia. A kapuváriak különösen büszkék lehetnek. A megtorlások időszakában ugyanis Kapuvár példát mutatott bátorságból, hazafiságból, emberségből, hiszen kapuváriak sokasága segítette a megtorlás elől menekülőket. A hanság lett a búvóhely, a megtorlás előli menedék, ahol jó szóval, étellel, meleg ruházattal fogadták azokat, akiket a kommunista vérszomj menekülésre kényszerített. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Egész beszédemet Weiner Albert 1956-ban című költeményének részleteire fűztem fel, így annak utolsó verszakával kívánom önöknek, hogy legyen ez a nap 56 emlékéjé és az önöké, hogy családjuk körében méltóképpen emlékezhessenek a 65 évvel ezelőtti történésekre. Legyen ez a nap az elgondolkodásé, hogy vajon azon az úton jár-e Európa, amelyért elődeink, kapuvári hőseink is küzdöttek, oly sokan pedig az életüket adták. Magyarország most azon az úton jár. Kívánom mindannyiunknak, hogy ez így maradjon a jövőben is. 1956-ban legázoltan is hittünk abban, hogy annyi vér és szenvedés után egy eljövendő jobbkor hajnalán a Szent Szabadság napja felragyog, és a kereszt legyőz minden csillagot. Adja az Isten, hogy így legyen, dicsőség a hősöknek, Isten éltesse a hazát. Köszönöm, hogy meghallgattak. Tisztelettel köszönöm képviselő úr ünnepi gondolatait. Tisztelt emlékező közösség! Az 1956-os forradalom és szabadságharc nekünk magyaroknak a szabadság, a függetlenség és a demokrácia jelképe. Ijés Gyula szavaival a példa csodája. Az egykori események felidézése, a hősök emléke előtti tisztelgés mindannyiunk kötelessége. Egyúttal méltóság teljes főhajtás azok emléke előtt, akik hittek abban, hogy képesek a szabadság kivívására. Napjainkban talán sokan vannak olyanok, akiknek 1956 elsősorban életkoruknál fogva csupán egy történelmi évszám, egy fejezet a tankönyvben, esetleg egy soha nem látott, tragikusan elveszített rokonképe a családi albumban. A forradalom és szabadságharc jelentősége, a hősök példája és a rendkívüli áldozathozatal azonban indokolja, hogy a 65 évvel ezelőtti őszi napok eseményeiről méltó módon szóljunk, és felidézzük a példa csodáját. A következő percenkben a Páli Szent Vince iskola központ tanulóinak megemlékezését hallhatják. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek. És ha százszor tudtak bátrak lenni, százszor bátrak és viharvertek. Az első emberi bátorság áldassék, a tűz csiholója, aki az ismeretlen lángra úgy nézett, mint jogos adóra. Ez a világ nem testálódott tegnaphoz húzó rongykujáknak. Legkülönbb ember, aki bátor, csak egy különb van, aki bátrabb. Az ünnepi alkalom történelmi múltba tekintésre ösztönöz. A magyar történelemben múlhatatlan hagyománya van a szabadság szeretetének, tiszteletének, a szabadságért hozott áldozatnak. Ezt a súlyos, de szent örökséget büszkén vállaljuk. Büszkék vagyunk nemzetünk nagy erényeire,
s nem szégyellünk osztozni hibáival sem. 1703, 1848, 1956. Egyszer minden száz évben talpra állunk kínzóink ellen. Ó, szabadság! Ezerszer, tízezerszer, százezerszer leírnám ezt a szót, hogy szabadság a műveletlenek okulására, az elvakítottak megvilágítására, a válvonagatók és hűvösek figyelmeztetésére, és a dühöngő gonoszok megfélemlítésére. A háború után, azokban az országokban, ahonnan a Vörös Hadsereg űzte ki a náci megszállókat, a Szovjetunió szocialista típusú társadalmi berendezkedést kényszerített az ott élőkre. Leereszkedett a vasfüggöny, a határokat hermetikusan lezárták, elaknásították, a szocialista országokat nem lehetett többé elhagyni. Pedig a háború vérzivatara és pusztítása után az ország lakossága egy emberként fogott az embert próbáló munkába, romokon új hazát teremteni. E nagy erőfeszítés nem maradt sikerek nélkül. Látványos eredmények jelezték az ország életképességét, de az eredményeket kihasználva egy idegen hatalom csatlósául szegődő emberek újból, mint annyiszor történelmünk során teret engedtek az idegen befolyásnak. Miért tették? A válasz könnyű, nyereség és hatalomvágy, s az ország tűrt, hallgatott, félt. Félt, vétlenül is vétkesek voltak. A padlások megtisztultak a seprők alatt. Éheztek az emberek. 1956 tavaszán a változás hullatai erősödni kezdtek. Az emberek számára világossá vált, hogy a nagy vezér halálával a korábbi békjog meglazultak. Kelet-Európa s a magyarság is érzékelte a szél, a nyugati szél erősödését. A félelem szakadt fel 56-ban, az emberek reménykedtek, hogy más lesz, végre nem kell félni, szorongani. Kelet-Európa ébredni, mozdulni kezdett. Tamási Áron így ír erről. Az idők gyógyító lázában él a magyar. Történelmünk ezer évén átlobog az emberi géniusz üzenete, mely nemzeti hőseink példáit emeli elénk, és költőink fénylő szavait idézi. Nincs módunk kitérni a hűség elől. 11 éve élünk őrhelyünkön, ezen a földön, szomjazva az emberi és nemzeti lét igaz voltára. Éltünk vágyakozásban az enyhület után, de szomjúságunkban itthon a hazugsági felát nyújtották nekünk, a világ pedig vegyes főzetekkel kábított minket. Pedig azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. És egyszer csak, hirtelen, kiszámíthatatlanul, a legkisebb, legbanálisabb apróság miatt végképp elég lesz belőlük. És ekkor kitör a forradalom. Mert egy nép úgy határozott, visszaköveteli életét, őseit, hagyományait, hazáját, emberi nyelvét, visszaszerzi szavai értelmét, visszaperli régi, öreg, álmos délutánjait, papjait, tanítóit, hőseit, múltját, szerelmeit, gyermekei jövőjét, egykori villamosok csilingelését, a nagy sétákat a hűvös völgyben, a mozdulatot, ahogy az öreg paraszt keresztet vet a kenyérre. Egy nép akarta megint kiátkozott íróit, akarta a polgári jómodort. Egy nép életet akart kommunizmus helyett. Így és ezért lett forradalom. Ó, forradalmi honfiság, őszharmatán kinyílt virág, te félelem és csalatás alól kivillanó parázs, te csipkerózsa álmú nő, évirradásra serkenő, te föld alatti szenvedély, így bújtogass, magyar, ne félj! Hírrel híresztelt szerte szét a szabadság jövetelét.
Meleg volt, és furcsán csendes volt a tér. Észrevettem, hogy állnak a villamosok, a buszok sem járnak. A Szilágyi Erzsébet fasor felől egy nagy csoport ember, nemzeti színű zászlókkal, kibontott kabátokban, lelkesen kiabálva vonult a szénatér felé. Édesapám a Bezerédi utcában volt általános iskolai énektanár. Anyám egyre idegesebb lett, mert már rég haza kellett volna érnie. A rádió nem mondott híreket, csak zenét játszott. Este lett, mire apám hazaért. Az addig békés tömeg érezte, amit eddig tett, az kevés, többre van szükség. És az emberek szívében felcsendült az évszázados gondolat. Szeresd a hazát! Haza szeretet egyike a kebel tiszteletre legméltóbb szenvedelmeinek, de sok kívántatik, míg annak tiszta birtokába juthatunk. Fáradj a hazáért, s ne tedd magadért, így nem leszen okot panaszkodni. Ki magáért fárad, gyakran csalatkozik, ki lelke erejét hazájának szenteli, annak tettei előbb, utóbb sikerrel koronáztatnak meg. És a siker felől az egész emberiség elismert haladása biztosít. Ne csinálj magadnak faragott képet. Mi nem csináltunk, de csináltak mások. Ám jöttek az ifjú óriások. Hiába volt a ferde balság, jött a robosztus fiatalság. Jött úgy, mint kegyetlen bosszús, vadförgeteg, s az érsz kolosszus a porba dölt, mely évekig gránit kockákon állván döjfösködött, ledölt a nagy sztálini bálvány. Üd a bálvány ledöntőjének, üd dicséret és hálaének, te néked, magyar fiatalság, ki voltál most a bátrak bátra, de egy nagy végzés van még hátra. Tűnjenek el a bálványromok, s hogy megbocsájtassék a régi vétek, ti, kik a bálvány döntöttétek, építsetek, s építsétek fel szívetekben is a templomot. Másnap, szerdán reggel, por, ágyúszó és szenvedés. Mégis, mikor átvágtam a hősök terén, mosolyognom kellett, mert nem állt többé szobor a csizmában. Csütörtök. Lázrózsák mindenki arcán. Földvári már keddeste elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola padlásán felfegyverzett gyerekek. Péntek. Még több vér. Tankok a ligetnél. Az ütegek torkolattüzeit nézem éjjel. És borzongok. A szörnyű szépség most nálunk is megszületik. Hat nap. A kénezett arcú halottak apró csokorral mellükön. A járdán röplapok, szorongás. Szemem előtt kis, tétova szivárvány. Az októberi napok eufóriája november 4-én megtört, megindult a szovjet csapatok mindent felőrlő támadása. November közepére a túlerő s kiszolgálói felőrölték az ellenállást, s az országra ismét borul köszöntött. Az új kormány szolgaian követte a moszkvai elvárást, a diktatúra és a terror minden eszközét bevetve. A megfélemlítés nem ismert korlátokat, ifjakat és aggasztyánokat egyaránt érintett. S az ország tűrt, hallgatott s félt. Úgy vonaglanak szavaim, mint Budapest kövein a haldoklók, s oly formátlanok, mint a magyar ifjak és munkások szétroncsolt holtteste. De lehet-e most másként szólnom? Én nem tudok. Én nem tudok más, csak sikoltani. Felsikoltani az egekre, és leborulni a világ legnagyobb hősei a mai magyar ifjak előtt. Ó, magyar ifjúság!
s ti város peremének meggyalázó drága népe, hozzátok könyörgök. Oldozzatok fel bűneimtől, és fogadjatok magatok közé, mert higgyétek el, a lelkem már régen a tiétek. Isten áldjon benneteket, ti élők, s Isten veletek, ti holtak, kiknek véréből leszen a feltámadás. Menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon. Nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogtass szaporán a szárnyad. Repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Meleg házakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal. Selyen papír zizeg, ajándék. Bölcs szó fontolgat, okos szendék. Csillagszóró villog a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. A megemlékezés végén megkoszorúzták a város 56-os emlékművét.